Na, ladies and gentlemen, itt van a maszk. Igen, most itt Vietnámban mindenkinek maszkot kell hordani. 16-án van a hétfő van, úgyhogy mindenkinek kell. Attilának nincsen. Attilának, aki a kamera másik oldalán áll, és Attila, neki nincsen maszkja. Én pálinkával védekezem. Pálinkával védekezik, jó magyar fake módon. Na, amiért ide jöttünk, az nagyon érdekes. Tudjátok, hogy az európai emberek fehér bőrűek, és amikor kimennek a tengerpartra, akkor szeretnének tartani. Tehát amikor elmennek szankrémet vásárolni, ilyen, nem testápolott, ilyen fényvédő UV-s krémet vásárolni, akkor abban ilyen barnítóanyagot szoktak beletenni, vagy legalábbis, ha megveszik, akkor barnul szeretnek a partot, és mellesz meg legyen érdemes. Na most Vietnámban az emberek meg általában barnabőrűek, és itt az értékrend fordított, itt annál szebb, annál szexibb egy nő, minél fehérebb a bőre. És ezért, ha egy vietnámi hölgy elmegy napkrémet, napozó krémet vásárolni, például itt van ez egy ilyen 50-es faktorú szankrém, abban viszont fehérítő lesz. Itt lehet olvasni azt, hogy itt van angol is, whitening protection, skin protection milk. Na. Szóval itt van, ez egy napozó krém, 50-es faktorú, és whitening. Itt van egy másik, ez egy fehér volt, van egy rózsaszínben is, meg nem mondom, mi a különbség közötte, de itt is itt látható, whitening, sun protection gel. 50-es ez is. És az összes ilyenben ez van benne, mert itt ez a merő, hogy az embereknek fehér legyen a bőre. És azért van egyébként, hogy itt a maszk, ez nem semmi probléma, simán fölveszik a maszkot, most ugye a vírus miatt, de amúgy is az összes vietnámi fölveszi a maszkot napközben, mert így legalább nem lesz barna az arcuk, nem barnulnak le, ezért fontos a maszk.